Ady Endre. Emlékezés egy nyár éjszakára. Az égből dühött angyal dobolt, riadót a szomorú földre. Legalább 100 ifjú bomolt, legalább 100 csillag lehullott, legalább 100 párta omolt. Különös, különös nyár éjszaka volt. Kigyulladt öreg méhesünk, legszebb csikónk a lábát törte. Álmomban élő volt a holt, jó kutyánk, Burkus, elveszett, s mári szolgálónk, a néma, hirtelen harsnótákat dalolt. Különös, különös nyár éjszaka volt. Csörtettek bátran a senkik, és meglopult az igaz ember, s a kényes rabló is rabolt. Különös, különös nyár éjszaka volt. Tudtuk, hogy az ember esendő, s nagyon adós a szeretettel. Hiába, mégis furcsa volt, fordulása élt, s volt világnak. Csúfolódóbb sohase volt a hold, sohase volt még kisebb az ember, mint azon az éjszaka volt. Különös, különös nyár éjszaka volt. Az iszonyúság a lelkekre kaján örömmel ráhajolt. Minden emberbe beköltözött, minden ősének titkos sorsa. Véres, szörnyű lakodalomba részegen indult a gondolat. Az ember büszke legénye, ki éme, senki béna volt. Különös, különös nyár éjszaka volt. Azt hittem, akkor azt hittem, valamely elhanyagolt Isten életre kap, s halálba visz. S éme, mind mostanig itt élek, akként, amaz éjszaka kivétett, Isten várón emlékezem, egy világot elsüllyesztő, rettenetes éjszakára. Különös, különös nyár éjszaka volt.